Befejeződött a plébánia épületének belső felújítása Bakon. A kivitelezési munkákra a Magyar Falu program pályázatán 30 millió forint támogatást nyertek. A megszépült parókiát Márfi Gyula, a Veszprémi Főegyházmegye nyugalmazott érseke vasárnap áldotta meg. Az 5000 lélekszám alatti települések fejlesztését és a helyi életminőség javítását segítő program nagyon sok célt támogat, köztük a templomok és plébániák rekonstrukcióját is. Bakon egy másfélezres településen vagyunk, ahol azzal kerestek meg azzal a kéréssel, hogy a templom mellett található a plébánia, és régen épült, előregettek a falak, nyilázárok, hőszigetelés és minden más megújításra szorul, és kértük a kormány támogatását, mindegy 30 millió forinttal támogatta az itteni felújítást. Farkas Tamást 2019-ben választották a falu polgármesterévé, akinek első sikeres pályázata a plébánia felújítására benyújtott kérelem volt. A támogatásból modernizálták az épületet, kicserélték a nyílászárókat és a teljes belső burkolatot. Korszerűsítették a fűtésrendszert és az elektromos vezetékeket. Magam is a nyájtagja vagyok, vallásomat gyakorló katolikusként rendszeresen járok a templomba, és nem beszélve arról, hogy ezt az épületet, amiben most vagyunk, az első plébánosunk, Pajtényi Béla építette, az 1970-es évek elején. Ezt a közel 200 négyzetméter hasznos alapterületű lakószintet tudtuk felújítani a pályázati támogatás segítségével. A zalai származású Márfi Gyula elmondta, nagy öröm számára, hogy ismét találkozhatott a hívekkel és Pásztor Emmanuel baki plébánossal, akinek a pályafutását főiskolás kora óta figyelemmel kíséri. 22 évig voltam veszprémi érsek, és az alatt többször megfordultam itt Bakon, amely a veszprémi érsekségnek a legtávolabbi plébániája. Hozzám azonban közel állt mindig, már csak azért is, mert én is zalai vagyok, és a nagyapám Baktütősön született, ott is nőtt fel, és onnan került férként Ördeföldére, abba a kis faluba, ahol én születtem és felnőttem. Az áldást követően a Veszprémi Főegyházmegye nyugalmazott érseke az 1824-ben emelt késő barokk stílusú baki templomban mutatott be Szentmisét.